Konyhasó. Nem. Konyhasó. Ez nem főzős műsor. Szia, Banán! Mi baj van? Szomorúnak látszol. Nem vagyok én szomorú, csak néha úgy érzem magam, mint egy kejfej Jancsi. Nem tudok felkelni. Soha. Úgy, mint én. Te fejjancsi vagy. Mi van? Azt mondtam, hogy kossaljatok el, mert idegesítőek vagytok. Ha. Egy varjú és egy szőlő veszekedését láthattátok. És ők nem varjú és szőlő, hanem Rigó és Eper. Eper. Ha. Nem vagyok Eper, Málna vagyok. Ember, kiáll a strébe. Yeah.